Sziasztok srácok, illetve lányok! A mai videóban ki fogjuk nyitni egy dobozt. Az unboxingos videó lesz, unboxing. Csak egy fogót hoztam magamban kibontani, mert amúgy is csak így le van már ragadva. A biztonság kedvéért megnéztem, biztos az legyen a csomagban, ami bánkő legyen. Meg azért kipróbáltam ma. De gondoltam, csinálok egy videót most, hogy lássátok, hogy mit rendeltem most. Fejlődik a csatorna, fejlődik a galambászat. Azért nem beszélek hangosan, mert fáj a torkom. Na, mindjárt is keresem, hol lehetne kibontani. Elég jól becsomagolták, hát nem kell félni. Elég olcsón tudtam beszerezni. Mivel a galambház mellé jelentkezek most. Na hát az első dolog, amiben van, ez ilyen fali tartó. Aztán az adapterem jó nehéz. Már sokan tudhassák, hogy mi ez. Szíre lesz majd ugyebár főszerelve a tetejére. Aztán itt van ugyebár a lényeg. Az óra. Most fizettem 200 000 forintot. Bricon Speedy. Elég jó állapotban van ugyebár. Van az egyik antenna, ilyen nagy antenna, 24 centisek, azt hiszem. 2 darab van, ebből is. Igazából a színe az nem új, a lettek használva nyilván. Használtam, vettem. Még van még egy. Aztán igazából mindjárt is mutogatom, ezen van ugye ez a kis ilyen tartó. Egy gyönyörű. Ez egy Bricon Speedy-nek az antennája. Most csak ezt hoztam ki. Na. Ez van hozzá. Hát még egy antenna van hozzá. Hát ezek körülbelül ilyen, nem akarok hazudni. Csak mondok rájuk 20 000 forintot, de annyira nagyon elviszik, nagyon hamar el fogja vinni. De nem akarom ugyebár eladni, azért vettem. Nyilvánvalóan. Azért vettem, hogy használva legyenek. Most a fiatalok versenyt ezzel kirepültem. Aztán itt van a Briconnak az órája. Igazából ez olyan, mint a... Hát aki tudja, hogy milyen a Bricon, annak nem kell ugye elmondani, de amikor az a lényege, hogy amikor hozzáér a galamb, akkor ez lecsippantja. És hát igazából akkor nem kell ugyebár azzal az órával foglalkozni, amit így csettinted, mi kell, úgy mondom, a mechanikus óra, ahogy hívják egyébként. Aztán itt be lehet állítani a funkciókat, majd arra is csinálok egy videót. Na, aztán itt van igazából a lényeg, meg az antenna a lényeg, csak lásd a falikonzol, amit én falikonzolnak hívok. Ez a lényeg, az adapter, meg ugyebár az antennák. Itt ugyebár ez
Ez arra való, hogy ezzel tudjuk felrúgni. Na, aztán tesztelni tudjuk az órát. Itt a vége a dugónak. Itt ezen is van egy bemenet, ez. Ebbe bele tudjuk itt dugni. És akkor úgy tudjuk tesztelni az órát. Most bár nincs berúgva sehol. És amikor verseny van, itt az antennának a végén, egyébként mindjárt mutatom, van egy antennának ez a vége, ez, amiben belemegy valami, meg van, amiben ilyen szegecsfélék vannak, ahhoz kell ebbe beledugni itt a végén. Kész, benne van. Most ugye már nem jelez ki semmit, mert nincsen berúgva. És amikor ezt fogjátok, ezt ide beledugjátok, mert itt annak van egy oldal, azt ide beledugjátok, és akkor kéne bekapcsolni az órának, és akkor ilyen így berúgva az áram. És itt ez a piros fény ki kell, hogy világítson. Majd bentről is csinálok róla egy videót. Úgyhogy igazából ennek ez a lényege. Mindjárt mutatom a másik fajtát.